Sári, ki fog rúgni a főnököm, hogyha nem intézek egy csapatépítő helyszínt? Segíts kérlek! Nyugi, szervezd meg az Akvaróza Tiszafüredben, és garantálom, hogy a főnököd imádni fogja az ötletet. Gyere, mutatom miért. Ez nem csak egy sima program, hanem egy komplett élmény, amit a csapat együtt él át. Az Akvaróza Tiszafüred konferenciaterme tökéletes választás céges workshopokhoz, rendezvényekhez vagy előadásokhoz, hisz 30 fő kényelmesen elfér, és a prezentálást egy nagyméretű tévé segíti. Van egy külön rész, ahol csak ti vagytok, így tényleg felszabadultan tud együtt lenni a csapat, mindenféle zavaró tényező nélkül. Napközben közös programokat szervezhettek a Tiszatónál, ami már önmagában összehozza az embereket, hiszen mindenki kiszakad egy kicsit a hétköznapi rutinból. Aztán jöhet a jól megérdemelt kikapcsolódás, medence, jacuzzi, sauna, ahol végre mindenki elengedi magát és feltöltődik. Pont ez az, amitől egy kötelező céges programból valódi élmény lesz, amire hetek múlva is emlékezni fogtok. Ha eleged van a sablonos céges rendezvényekből, és valami olyat szeretnél, amit valóban élveznek az emberek, foglalj időpontot telefonon vagy e-mailen.